Ezt kivágjuk. Ennyi. Hát eljött a nap! Sziasztok, szia Pistikém! Köszönöm szépen a meghívásot! Alig vártam már ezt a napot. Sziasztok! Basszátok meg, én nem akartam ebben részt venni, de ha már részt veszek, adakozok is, adakozzatok ti is, kommentben megtaláljátok hova. Belöntjük a jeget a marokkóba. Na gyerekek, jöjjön, aminek jönnie kell! Lehet. Nem baj, hadd szóljon! Rendes Csagala Búga, Zad Dávid és Kocka Géza. Az enyém Robert Royce, P. Kádám és Luis Sierra! Na csá, sziasztok! Az a baj, hogy nem